lelkéből. Énekeljük együtt. Akkor énekeljük neki, hogy jöjjön be! Gyere be! Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. És akkor magyarul is tudjuk ugyanezt, hogy magyarul is tudjuk ugyanezt, hogy boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog születésnapot kívánunk neked, Feni! Ki volt az? Nem én raktam. Ki rakta föl 54-et? Nem az 54 éves vagy. Te 64-et akartak, de annyi nem volt. Na jó, hát most ez csak a kedvessége volt annak, aki ezt fölvette. Most itt van a CC. 4 vagy Azt mondja az Attila, akár 4 vagy a cég, de megmondod neked, jó vagy. Jó van, örültünk neked, és nagyon boldog.